tekila az én trendem. Kobi, Obi, Börivel a kedvencem. Leti, Pali, Csokival, jaj, vétkeztem. Fúsizik a futim is a műhelyben, vegyi gyümű üviben és parheltem. Depizik a Sonyban a mood terjem, Dolby Digi-Dugiban a falzsebben. Könnyű szívi, ne halj, ha tévedtem. Lityi-lati pasival, az végleg nem. Vidi, kazi, zacsiban a weekenden.